Társadalmi befektetésért a Civil Rádión. Jó estét kívánok, tehát ahogy hallottuk, EGA Plus, folytatjuk itt a Civil Rádió programját. Mai műsorunk témája a sikeres mobilitás, illetve korai iskola elhagyás és globális nevelés az Artemisio Alapítvány szemszögéből. A mikrofonnál pedig Citán Robert, illetve Böheim Gábor. Készségfejlesztés a sikeresebb földrajzi és társadalmi mobilitásért. Ezzel a címmel rendeztek konferenciát a Nemzetközi 4C projekt keretében november 5-én és 6-án a Gödör Klubban. A mai EGA Plus-ban a rendezvény szervező MOMEP csoport egyik tagszervezetének, az Artemisio Alapítványnak a munkatársaival értékeljük a konferencián elhangzottakat. A következő egy órában emellett más fontos kérdésekről is beszélgetünk, például a korai iskola elhagyás elleni küzdelemről, vagy a globális nevelés módszerének a közoktatásba történő beemeléséről. Mai vendégünk a stúdióban pedig Benedek György, drámatanár, az Artemisio Alapítvány projekt koordinátora és képzője, ezek mellett pedig Fórum Színházi módszer szakértője. Telefonos vendégeink lesznek ezen kívül még. Szerintem később. Csapjunk is bele a közepébe. Gyuri, szervusz, köszöntünk a műsorban. Sziasztok, jó estét a hallgatóknak. És nektek is. Köszönjük. Tudnál mesélni egy nagyon röviden egy picit az alapítványról, mivel foglalkoztok? Igen, hát az alapítvány az 1998-ban jött létre, azóta működik, mint non-profit közhasznú alapítvány, és antropológusok, fiatal antropológusok hozták létre azzal a céllal, hogy az ő elméleti tudásukat, illetve tudományos kutatási eredményeiket beforgassák így ebbe a fajta munkába. És nagyon fontos volt számunk, hogy az interkulturális kommunikáció elméletét és gyakorlatát alkalmazni tudják a kutatásaik során, illetve tudják terjeszteni és fel tudják használni. Amikor Robi bemutatott, említette, hogy te drámatanár vagy. Hogy kerülsz az alapítványhoz? Hát az alapítványnál én viszonylag új ember vagyok. Áprilisban csatlakoztam az alapítványhoz, illetve akkor vettek fel egy globális nevelés projektre, amiről már később fogunk részletesebben is beszélni. És emellett bekerültem egy másik projektbe is, ez pedig egy korai iskolahagyással foglalkozó projekt, ami a Fórum Színház eszközét használja, és én, mint a Fórum Színházhoz is értő ember, keveredtem bele ebbe a projektbe, így vettek fel oda. Néhány hónappal ezelőtt volt egy Fórum Színházzal foglalkozó műsorunk, az EGA Plus vendége volt, ugye egy kolléganő ráadásul, de hogy egészen röviden foglaljuk össze a hallgatók számára, hogy mit értünk Fórum Színház alatt. Igen, hát a Fórum Színházat nehéz viszonylag így röviden összefoglalni, de ha nagyon vázatosan próbálom összefoglalni, akkor ez lényegében azt jelenti, hogy egy szereplőnek a történetét játsszuk el a színházban, és utána ezt a történetet megállítva a nézőket kérjük segítségül, hogy beavatkozva a történetet megváltoztathassuk a szereplőnek a helyzetét. Általában egy problémás szituációban vagy helyzetben van, és ezen próbálunk segíteni azzal, hogy a nézőket arra kérjük, hogy instruálják, hogy adjanak tanácsot annak a szereplőnek, hogy abban a helyzetben hogyan tudna javítani a sorsán. És akkor így egy karakternek a problémáját gyakorlatilag feloldani, illetve megoldani. Igen. Általában megoldásig nem jutunk. Megoldási törekvések vannak, stratégiák, amiken keresztül próbálkozunk, és ennek nagyon nagy előnye az, hogy ha valaki kipróbál a színházban egy stratégiát, akkor könnyen lehet, hogy az életben ezt fel tudja használni ugyanilyen helyzetek megoldására. Ha minden igaz, akkor itt van a vonalban egy újabb telefonos vendégünk, Komjáti Zsuzsanna. Jó estét, Zsuzsanna! Jó estét kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Esetleg tegeződhetünk? Még nem találkoztunk, viszont általában a vendégeinkkel tegeződünk, úgy kicsit akkor egyszerűbb lesz, hogyha a Gyuri is néha-néha bekapcsolódik a beszélgetésbe. Ugye a Fotel projekt kapcsán szeretnénk érdeklődni, hogy mi ez, és mit csináltok? Hát a Fotel projekt az a korai iskola elhagyás megelőzésért, illetve csökkentésért küzd két módszer összekapcsolásával. A két módszer egyikéről már volt szó, így ezt a Fórum Színházi módszerrel dolgozunk azért, hogy valamilyen módon megérintsük azokat a
az embereket, akik érintettjei a korai iskolálhagyásnak. Másrészt pedig van egy kritikus incidens nevezetű módszer, amiről majd szeretném, hogy egy kicsit beszélnénk, amelyik elsősorban azt keresi, hogy mik azok az esetek, amik konkrétan kapcsolatban állhatnak a korai iskolálhagyás problémájával. Ezt a projektet, ezt az Artemis Jó Alapítvány írta, és keresett hozzá nemzetközi partnereket. Jelenleg egy 5 ország, 5 különböző szervezetének az együttműködésében foglalkozunk ezzel a témával. Magyarországon az Artemis Jó, és van egy katalán szervezet, egy francia szervezet, lengyel csoport és egy olasz csoport, akikkel együtt dolgozunk. A korai iskola elhagyás problematikáját ezzel a két módszerrel próbáljuk megközelíteni. És a mi kis hazánkban, Magyarországon mekkora probléma, és kiket érint elsősorban ez a korai iskola elhagyás probléma? Hát különböző statisztikák vannak. Nem gondolom, hogy tisztem, hogy megmondjam, hogy pontosan mekkora százaléka az embereknek, akiket érint ez a probléma. Magyar és európai viszonylatban is körülbelül 10-15% az, akit érint. De hogy ki is az, akit érint, szerintem fontos, hogy elmondjuk, hogy azok tekinthetők korai iskolálhagyóknak, akik olyan 18 és 24 év közötti fiatalok, akiknek nincsen befejezett középiskolai végzettségük. Ez, bocsánat, földrajzilag ez valahogy besorolható, hogy Budapest, vagy pedig inkább az ország egyéb területein, vagy ezzel foglalkoztok, felméritek-e? Nem mérjük fel, de azért... Vagy fontos egyáltalán? Hát azt gondolom, hogy fontos, és azt gondolom, hogy azért fontos, mert hogyha megnézzük, hogy kik azok, akik valójában áldozatai ennek a témának, akkor azért azt meg tudjuk látni, hogy elsősorban a szegény sorból származó emberek, másrészt Magyarországon nagyon jelentősen a romák, akik nem a romaságuk miatt, hanem az életkörülményeik miatt kerülnek ebbe a helyzetbe, és azok az emberek, nagyon örülök, hogy így a Judit meg a Gyuri már említették ezt a témát, akik a társadalmi mobilitásban tulajdonképpen nem tudnak részt venni, tehát azok a családok, vagy azoknak a családoknak a gyerekei, ahol már a szülőknek az iskolai végzettsége is egy alacsony végzettség, ők általában áldozatai a korai iskolaelhagyásnak, nincs előttük olyan példa, vagy nincs mellettük olyan kísérő kéz, amelyik segíteni, támogatná, motiválná őket abban, hogy tovább lépjenek. Ilyen értelemben azt gondolom, hogy köthető Magyarországon különböző régiókhoz, hogy hol van nagyobb, hol van kisebb számban. Tehát az elmaradottabb régiókban, a nagyobb szegénységben élő emberek körében sokkal nagyobb százalékban fordul elő a korai iskola elhagyás, mint a fejlettebb területeken, ha mondhatom ezt. Említetted a kritikus incidenst, hogy mesélsz erről egy kicsit? Igen, mindenképpen mesélnék, de mielőtt elkezdünk beszélni a kritikus incidens módszerről, egy picit visszakapcsolnék ehhez az előző kérdéshez, mert azt gondolom, hogy nagyon fontos látnunk távlatilag azt, hogy mi minden hátránya lehet, vagy milyen következményei lehetnek a korai iskolálhagyásnak, és hogy ebből talán érdemes lenne néhányat megemlíteni. Aha. És hogy itt nagyon szívesen megemlíteném azt, hogy nem csak arról van szó, hogy a korai iskolálhagyóknak mind az elméleti, mind a gyakorlati tudása kevesebb, mint azoké, akik végig tudják járni az iskoláknak az egymás utániságát. Nagyon sok kompetenciájuk hiányzik, nagyon sokszor azzal szembesülnek, hogy lehet, hogy később, az életük későbbi szakaszában szívesen újra kezdenének valamifajta tanulást, hogy váltanának, de hogy nem nincs meg az az alapjuk, ami lehetővé tenni azt, hogy újra kezdjenek, vagy váltsanak. Hogy ők azok, akik a munkaerőpiacon sokkal rosszabbul szerepelnek, akik jelentős inaktivitást mutatnak. Általában kisebb a kockázatvállalási készségük, kisebb a vállalkozói hajlandóságuk, és hogy nyilvánvalóan az átlagnál sokkal alacsonyabb jövedelemmel bírnak. Azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, mert hogyha megnézzük a társadalmi szinten, akkor ők azok, akik azokat a szociális és kulturális hátrányokat fogják vinni, amik tulajdonképpen nem teszik számukra lehetővé a kitörést.
Általában még azt is szerintem fontos megemlíteni, hogy egészségügyi téren is ők azok, akik sokkal több problémával találkoznak, sokkal rosszabb egészségügyi állapotuk van, és hogy még emellett lehetne egy pár dolgot felsorolni, de szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy azért fontos harcolnunk a korai iskola elhagyás ellen, hogy ezek a következmények, ezek a későbbiekben ne kerüljenek elő. Mielőtt beszélnél a kritikus incidens módszertanról, engem borzasztóan érdekelne, hogy ez a fotel szónak itt van valami speciális jelentéstartalma, vagy megint egy angol mozaik szóról van szó? Hát igazából angol mozaik szó, ami egy nagyon érdekes, mert a külföldi partnereink, mi azt gondoltuk, hogy a fotel szó az így sokaknak érthető lesz, de hogy valójában nem. A fotel az a Forum Theater Against Early School Living, tehát nek egy ilyen mozaik szava, vagy hát még csak nem is mozaik szó, de valahogy, ahogy nézegettük ezt a hosszú címet, és keresztünk egy rövidebbet, észrevettük, hogy a Forum Theater Early Living, tehát hogy ezeknek a szavaknak a egy-egy betűje került bele. Ez egy nagyon izgalmas szó, ami kijött ebből. Na, térjünk rá a kritikus incidens módszertára? Igen, igen, nagyon érdekel minket. A kritikus incidens módszert egy francia pszichológus, Margalit Cohen-Emerick találta ki. Az ő helyzete azért személyes és azért speciális, mert hogy ő maga is több országban élt élete során, és elkezdett foglalkozni migránsokkal, bevándorlókkal, és eleinte, amikor mindenféle kurzusokat, mindenféle műhely munkákat tartott nekik, akkor azt találta, hogy nagyon-nagyon fontos, hogy megtanítsa őket a francia kultúrára azért, hogy integrálódni tudjanak. És később rájött, hogy ez így nem így van, hogy nem arra kell őket megtanítani, hogy milyen a francia kultúra, hanem arra kell őket megtanítani, hogy hogyan tudják a saját kulturális hátterüket, a saját kulturális tudásukat és az újat valamilyen módon ötvözni, valamilyen módon integrálni. És abból indul ki, hogy van a kultúrsok, amit hát nem tudom, hogy mennyire elterjedt szó Magyarországon, de hogy vagy fogalom Magyarországon, de hogy a kultúrsoknak az a lényege, hogy mindannyian, nem csak a hátrányos helyzetű emberek, nem csak a migránsok, nem csak azok, akik mondjuk alacsonyabb oktatási színvonalon rekedtek, mindannyian találkozunk életünkben olyan helyzetekkel, olyan eseményekkel, amivel nagyon nehezen tudunk megbirkózni, amik nagyon-nagyon erős érzelmi hatással vannak ránk. Ez egy konkrét időben, egy konkrét térben előforduló dolog, és hogy általában negatív, ritkábban pozitív érzelmi reakciókat vált ki belőlünk, és hogy valamilyen módon az az érzésünk, hogy nem találjuk azt a normarendszert, azt a keretrendszert, azt a referenciapontot, ami a miénk volt eddig. Valamilyen módon mérget, haragot, tehetetlenséget érzünk. És hogy ő azzal kezdte a kritikus incidens módszernek a kialakítását, a felvázolását, hogy elkezdte ezeket a kultúrsokkokat elemezni, elkezdte ezeket a kultúrsokkokat, ezeket a tapasztalatokat valahogy körbejárni, és arra jött rá, hogy nagyon-nagyon fontosak ezek a pillanatok ahhoz, hogy valamilyen módon megpróbáljunk belőlük tanulni, megpróbáljunk belőlük tapasztalatot szerezni. És úgy kezdődik ez az egész, hogy elkezd keresni azokkal az emberekkel, akik részt vesznek az ő tanításai során, olyan eseteket, amikor egy ilyen kultúrsok eset történt. Ezek nagyon-nagyon konkrét esetek, pár mondatban, pár szóban leírhatók, és utána ennek az elemzését egy olyan struktúrán keresztül próbálja meg végigvinni, ahol először a sokkot átélő embernek le kell írnia az esetet nagyon-nagyon-nagyon objektívan, majd meg kell nézni azt, hogy mi is volt ezzel az esettel, én hogy éltem meg, én hogy interpretálom, nekem milyen érzéseket, nekem milyen érzelmeket hozott létre. És amikor végigmentünk ezen, hogy megnéztük a konkrét objektív leírást, és talán megnéztük azt, hogy szubjektíven hogy viszonyul ehhez az adott ember, a sokkot átélő ember, akkor a következő lépésben megnézzük azt, hogy vajon mi motiválta a másik embert, vajon mi az, ami a másik embert
ből azt a reakciót, azt a mondatot, azt a tettet váltotta ki. Megpróbálunk mögé nézni, megpróbáljuk megnézni, hogy a másik ember vajon ezt miért csinálta, vajon ennek milyen okai lehetnek, vajon mi az ő norma rendszere, amiben ez teljesen természetes volt. Erre szolgálnak ezek a fórum színházas előadások? Nem. Még ez, nem. Igazából nem, ez azt gondolom, hogy ezt előzi meg, mert hogy a Margalit módszerének az a célja, hogy utána megpróbáljon valamilyen módon negociálni a két fél között. A fórum színházas előadások nem erről szólnak, de annyiban innovatív a Fotel projekt, hogy azt néztük meg, hogyha a kritikus incidens módszerrel keresünk eseteket, nagyon konkrét eseteket, amikor kultúrsok érte az embereket. Ezekre tudsz mondani példát? Vagy ez mindenkinek más egy kultúrsok? Egy kultúrsok az bármelyikünkkel, bármelyik pillanatban előfordulhat, akár többször is, és ez nem probléma, tehát hogy senki ne érezze magát bűnösnek azért, mert egy ilyen ilyen érzése van. Persze, csak hogy jobban meg tudjuk rágni azt a fogalmat, hogy kultúrsok, tehát hogy ne ennyire elméleti dologról beszélünk, hogy van esetleg valami példa, amit tudsz mondani. Hát egy csomó példa van. Lehet példa az, hogy mondjuk... Jó, tehát hogy mielőtt mondanék egy példát, szeretném elmondani, hogy kultúrsok nem csak akkor lehet, amikor mondjuk egy magyar és egy bandú találkoznak, hanem kultúrsok akkor is lehet, amikor olyan emberek, akik azt hiszik, hogy ugyanabból a kultúrkörből vannak, de generációs különbség van köztük, vagy a neveltetésükben van probléma, ugyanúgy előfordulhat. Tehát a szomszéddal való találkozásban is lehet kultúrsok. De kultúrsok lehet az is, hogyha elmegyek mondjuk valamilyen gyorsétterembe, és találkozom mondjuk fiatal gyerekekkel, akik nagyon-nagyon túlsúlyosak, és azt látom, hogy ők mégis tömik magukba az ételt ebben a gyorsétteremben. De kultúrsok, tehát, hogy nagyon-nagyon sok kultúrsok lehet az is, hogyha találkozunk egy kislánnyal, aki mondjuk szépségkirálynő 5 évesen, és úgy van kifestve, mint hogyha egy... 30 éves lenne. Igen, tehát hogy nagyon-nagyon sok ilyen dolog történhet. Illetve nyilván mindenkinek más, mert lehet, hogy abban a körben az egy normális közeg, mit tudom én, abban a faluban, hogy az 5 éves lányokat 30 éves táncos nőknek öltöztetjük föl, de hogy másoknak az meg egy kultúrsok. Igazából ez nagyon furcsa, hogy ezt fogom mondani, de azt gondolom, hogy kultúrsok valójában bármi lehet, vagy bárkivel bármilyen helyzetben előfordulhat, és hogy nem kell igazából extrém példákat keresni. Kultúrsok lehet az is, hogyha az ember elmegy egy másik országba, és ott megpróbálja igénybe venni az ottani egészségügyi ellátást, és akkor kiderül, hogy egészen más alapokon gondolkoznak. Mondok egy saját példát. Én éltem Európa egyik országában pár éven keresztül, és amikor először elvittem a gyerekemet az orvoshoz, aki beteg volt, ment a beteg gyereket az orvoshoz, akkor mondták, hogy ja, nincs láza, akkor mehet iskolába. És mondtam, hogy de hát látszik rajta, hogy beteg, hogy alig bír megmozdulni. És akkor kiderült, hogy ebben az országban, hogyha valakinek nincs láza, az egészségesnek számít, mehet iskolába. Nekem például ez egy kultúrsok volt. De hát mindenkinek nyilván más. Visszatérve szorosan a projekthez, egy gyors kérdés meg a végén, pontosan milyen iskolák vesznek részt ebben a programban, és milyen a fogadtatás a diákok és a résztvevő tanárok körében idáig? Mi Magyarországon a Buratino Általános és Szakképző Iskolával dolgozunk együtt, ők Csepelen székelnek, és a Buratino iskolában nagyon sok olyan gyerek jár, aki már... A harmadik, negyedik, hetedik iskolájaként tartja számon a Buratinót, ők már kiestek egy csomó másik iskolából, és a Buratino befogadja őket, és egy ugyanazt a tananyagot egy picit, hogy mondjam, az átlagunktól eltérő módon egy családias, barátságos környezetben próbálja nekik átadni. Ott a 9. és 10. osztállyal dolgozunk együtt, tehát durván olyan 15-17 éves fiatalokkal. Akkor ez nem állami fenntartású iskola, gondolom?
Nem. Igen. És bocsánat, mert én nem szeretnélek még elengedni, lehet, hogy az a zene rovására megy, de muszáj megkérdeznem, mert ugye mondtad, hogy felsoroltad, hogy milyen problémái lehetnek a jövőre nézve a korai iskola elhagyásnak, hogy gondolom, hogy akkor ez a 18-24 éves korosztály, akiket érint, vagy akikkel foglalkoztok, tehát hogy akkor ez inkább egy megelőző program. Ugye? Hát mindenképpen azt gondoljuk, hogy megelőző, mert hogyha valaki már igen. 18 és 24 év között van, akkor ritkábban jár iskolába, főleg azért, mert ugye akkor már a tankötelezettség megszűnik, tehát őket már nagyon-nagyon nehéz elérni. Nem is tudom egyébként, hogy milyen módon lehetne, de hogy nyilván van egy prevenció, benne kell tartani a gyerekeket az iskolában. Hogy és nagyon, nagyon röviden, hogy konkrét feladatokról, helyzetről, hogy mit csináltok a gyerekekkel erről. Én arra gondoltam, és legalább a zene után én szívesen beszélek erről nagyon röviden, hogy... Hát köszönöm szépen, akkor én a Zsuzsannával szerettem volna még beszélgetni, de akkor... Nem, nagyon, nagyon izgalmas, és nagyon érdekel engem akkor ezek szerint a folytatásban a Gyuri szájából, hogy mik a konkrét esetek azzal a kapcsolatban. Nagyon konkrét eseteket fog tudni mondani. Ő az, aki az egész Fórum Színházas projektet csinálja a gyerekekkel. Én egyetlen mondatot szeretnék hozzáfűzni, hogy ez nem tudom, hogy kiderült-e, hogy a kritikus incidens mennyiben támogatja a Fórum Színházat. Úgyhogy annyit egy mondatban, hogy a gyerekekkel is olyan kritikus incidenseket keresünk, amiket utána majd a Fórum Színházas előadásban fel tudunk használni, és adott esetben az élüket el tudjuk venni, vagy adott esetben el tudunk jutni odáig, hogy negociálni tudjanak a felek. És a Gyuri, azt gondolom, köszönjük szépen, igen, ez egy nagyon szép átvezetés a Gyurira. Köszönjük szépen, Zsuzsanna, zene után folytatjuk. És akkor vezessük át egy kicsit az előző beszélgetésről, illetve az előző blokkról a mostanira, hogy milyen konkrét projekt, illetve milyen konkrét feladatokon keresztül próbáljátok ugye ezt a témát felvezetni a kisebbek számára, a gyerekek számára, hogy a korai iskolaelhagyásnak nagy-nagy veszélyei lehetnek, illetve lesznek. Egyelőre nem is annyira a veszélyekkel foglalkozunk, ami, ahogy megvalósul most ez a projekt, az úgy néz ki, hogy heti foglalkozásokat tartunk a Buratino iskolában, ezek végül is színjátszós foglalkozások, és őket tanítjuk meg ezen keresztül a Fórum Színház módszerére, illetve különböző drámás eszközöket adunk a kezükbe. A cél ennek az, hogy januárig eljussunk egy előadáshoz, amit ők fognak majd eljátszani, és a lényeges momentum az, amikor az előadást majd előadják, a nézők, akik az ő szüleik, az ő tanáraik és diáktársaik lesznek, azok pedig beleszólnak majd az előadásba, és megpróbálják megoldani az előadásban lévő szereplő problémáját, aki a korai iskolahagyás problémájával fog szembesülni. Uh-huh. És hogy igazából ez lesz az a pillanat, amikor majd megpróbálunk megoldásokat keresni erre a problémára, hogy hogyan lehet segíteni egy olyan gyereknek, aki már érzi, hogy nincs a helyén, érzi, hogy a társai mondjuk kirekesztik őt, érzi, hogy a tanárok pikkelnek rá, és hogy mielőtt ő kilépne ebből a közegből, vagy elhagyna az iskolát, hogyan lehet őt megakadályozni ebben, vagy mégis bent tartani ebben a közegben. Bocsánat, csak hogy akkor színházi szempontból, tehát hogy összeraktok Fórum Színház technikával egy darabot, amiből aztán a végén egy darab lesz, és azt egy előadáson újra szétszeditek, és Fórum Színházat csináltok belőle? Nem, hanem igazából a foglalkozásokon mi egy Fórum Színházi előadást építünk fel. Aha. Ezt fogjuk eljátszani, és hogy mivel a Fórum Színházban lehetőség lesz majd a nézőnek beavatkozni ebbe a történetbe, ez lesz az a pont, ahol ő tud segíteni annak az adott szereplőnek. Uh-huh, uh-huh. Értem, de hát akkor nyilván közben már a munkafolyamat közben is nagyon sokat beszélgettek a gyerekekkel, és vizsgáltok meg egy problémát. Hát egyelőre most ott tartunk, hogy próbáljuk feltérképezni azt, hogy milyen történeteik vannak, milyen tapasztalataik vannak el téren. Odáig nem jutottunk el, hogy ez konkrétan ők is fölismerjék, hogy ez az ő iskola elhagyásuknak az egyik oka lehet. Ez majd egy későbbi folyamat lesz, amikor ezt reflektáljuk bennük, és egyértelműsítjük, hogy ennek lehet egy ilyen következménye is. Milyen korú gyerekekkel foglalkoztok? 9.-10. évfolyamos gyerekek.
Én nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy hogy reagálnak a gyerekek a módszereitekre. Az előbb már Komjáti Zsuzsanától megpróbáltam ezt megkérdezni, de akkor elsiklottunk a kérdés fölött, illetve tehát, hogy ők hogyan reagálnak rá, ugye elmondtátok, hogy sokaknak ugye ez már a sokadik iskolája, megszokták azt, hogy ők kilógnak a sorból. A tanárok valószínűleg megszokták, hogy őnekik szintén olyan gyerekekkel kell foglalkozniuk, akik kilógnak a sorból. Hogyan reagálnak? Nagyon érdekes, igazából az egész Buratinónak nagyon jó közeg a Buratino, ugyanis ott azt lehet tapasztalni, hogy ezek a gyerekek, akik másholnan kiestek, és másholtán nem érezték jól magukat, egyszerűen befogadja őket ez a közeg, és ez az iskola. A tanárok nagyon-nagyon egészen családias légkört teremtenek az iskolában, és hát nyilván nagyon jó ilyen közegben dolgozni, és ráadásul azt tapasztaljuk, hogy nagyon-nagyon szeretik ezt a drámás módszert, nagyon tetszik nekik ez a fórumszínházas forma, és egyszerűen élvezik a foglalkozásukat, látszik, hogy kezd kialakulni egy csoport ezekből a gyerekekből, és annak ellenére, hogy eléggé nehéz témákat feszegetünk, azt lehet látni rajtuk, hogy nagyon-nagyon élvezik, és nagyon beleadják a teljes énjüket ebbe. Robi? Igen, csak azt akarom kérdezni, hogy mennyire tudnak jól beszélni, tehát ugye megélik ezt a problémát, de mennyire tudják ebben a korban ezt jól feldolgozni, illetve kibeszélni? Hát az az érdekes, hogy igazából számukra ennek nincs olyan súlya, ennek a dolognak, tehát hogy ők átélték ezeket a helyzeteket, de úgy élték meg, hogy ők voltak egy iskolában, ahol ők nem érezték jól magukat, és jött egy gonosz tanár, aki pikkelt rájuk, úgyhogy ők az egészet inkább hagyták, és eljöttek onnan. Tehát, hogy ők ezeket ilyen vicces történetnek érzik, van, aki viccesen meséli azt, hogy már a 8. iskoláját járja itt a Buratinóban. Ennek igazából később lesz jelentősége, hogyha tényleg kiesnek ebből az oktatási rendszerből, vagy nem találják meg a helyüket, az a későbbi felnőtt korukra lesz kihatással, és hogy nem tudnak boldogulni az életben. Mi a végcélja a programotoknak? A programunknak az a végcélja, hogy egyrészt ezeket a bizonyos megoldásokat feltárjuk, vagy megoldási lehetőségeket a fórumszínház segítségével, de az is nagyon fontos célja, hogy eszközöket adjunk a tanárok kezébe, hogy ők hogyan tudnák esetleg a mindennapi oktatásuk során használni a fórumszínház eszközét, például ilyen konfliktuskezelésre, vagy probléma feltárásra, vagy akár más drámás eszközöket hogyan tudnak beépíteni az ő mindennapi munkájukba. Mennyire célotok, és ha igen, akkor mikor, hogy szélesítsétek az iskoláknak a körét, résztvevő iskolák körét? Hát ennek az a nehézsége, hogy a pályázati forrásunk ezzel az előadással fog lejárni, és azon dolgozunk, hogy most tudjuk továbbvinni ezt a projektet, hogy egyrészt magát az előadást tudjuk majd később még utaztatni, illetve akár más iskolákban is megvalósítani ugyanezt a projektet. Nagyon köszönjük, hogy itt voltál velünk. Én is köszönöm. Benedek György, drámatanár, az Artemisia Alapítvány projekt koordinátora és képzője volt a mai EGÁL Plusz vendége. Két hét múlva folytatjuk EGÁL Plusz műsorunkat, este 8-kor csütörtökönként, ahogy ugye szoktuk. Addig is bővebb információk találhatóak rólunk a Facebook oldalunkon, az EGÁL Plusz oldalon, illetve műsoraink visszahallgathatóak a Mixcloud oldalunkon, mixcloud.com/EGÁL Plusz címen. Valamint két hétig a Civil Rádió honlapján is. Köszönjük szépen! Én is köszönöm.